Miért olyan nehéz a fúziós energiatermelés, és miért éri meg mégis? Üdvözöllek a NetTanár csatornán! A mai napon arról a technológiai álomról fogunk beszélni, amit évtizedek óta kergetünk, hogyan teremthetünk gyakorlatilag végtelen, tiszta energiát úgy, hogy közben egy aprócska napot hozunk létre a Földön. Tarts velem, utána pedig beszélgessünk róla a komment szekcióban. Kezdjük egy látványos hasonlattal. Képzelj el egy tábortüzet. Faágakat dobsz a parásra, és az melegít, világít, életet ad a hideg sötétben. Most képzeld el, hogy nem fa ég el, hanem két parányi részecske, hidrogénatomok összecsapnak, és a súrlódás helyett energia keletkezik. Rengeteg energia. Ez a fúzió. Ez történik a nap belsejében is. A csillagunk évmilliárdokon át ugyanazt a trükköt játsza. Hatalmas nyomás alatt hidrogénmagokat, egyetlen protont présel egymásba, és azokból hélium keletkezik. Közben az anyag egy kis része energiává alakul, és ezt a sugárzást érezzük mi hőként és fényként. A trükk, a nap képes ezt azért megtenni, mert elképesztően nehéz. Mármint szó szerint több mint 100 000 föld tömegével nehezedik a belsejére a gravitáció. Ez biztosítja azt az őrült nyomást és hőmérsékletet, ami elegendő a fúzióhoz. Na de mi emberek nem rendelkezünk ennyi anyaggal, mi nem vagyunk nap. Ha mi akarjuk végrehajtani ugyanezt a reakciót, más úton kell mennünk. És itt kezdődik a kihívás. A fúzió egyszerűnek tűnik a képletekben. Két könnyű atommag összeolvad, hélium jön létre, plusz egy kis energia. De ez a kis energia egyetlen gram fúziós üzemanyagból annyi áramot tudna termelni, mint több tonnányi szén. Tiszta, biztonságos, nem termel széndioxidot. Ha sikerül megcsinálni, gyakorlatilag megoldjuk az emberiség teljes energiagondját. És mégis, miért nem áll már minden utcasarkon egy fúziós erőmű? A válasz, mert olyan, mintha egy napot próbálnánk üvegbe zárni. A hőmérséklet, amit el kell érnünk, hogy két hidrogénizotóp összeolvadjon, 100-szorosa a nap maghőmérsékletének. Ez több 10 millió fok. Ilyen környezetben nincs olyan anyag, ami szilárd maradna. Minden elolvadna, elpárologna, vagy egyszerűen szétrobbanna. A cél tehát olyan közeget létrehozni, ahol a fúzió végbe mehet, anélkül, hogy az egész labor elolvadna. Ráadásul a reakciónak több energiát kell termelnie, mint amennyit a létrehozására fordítunk. Ez az úgynevezett nettó energianyereség, és ezt eddig csak nagyon kevésszer sikerült elérni, és még akkor is csak laboratóriumi körülmények között röpke pillanatokra. Az okos elméletek tehát megvannak, tudjuk, hogyan működik a fúzió elvben. A kérdés az, hogyan lehet mindezt megvalósítani a Földön, biztonságosan, gazdaságosan, hosszú távon. És most jön a reménysugár, úgy tűnik a korábban megoldhatatlannak hitt problémák egy részét már valóban sikerült kipipálni. Új szupravezető, mágnesek, jobb plazmakezelés, fejlettebb falanyagok és hatalmas nemzetközi összefogások, például a dél-franciaországi kísérleti reaktor, az ITER, vagy ahogy fonetikusan mondanánk ITER, egyre közelebb hozzák a fúzió ipari alkalmazását. Sokan még mindig azt mondják, hogy a fúzió 30 év múlva lesz kész, és ezt már 30 éve mondogatják. De most valami megváltozott, már nem az elméleten vitatkozunk. Most az a kérdés, hogyan építsünk egy olyan falat, ami kibírja, hogy közvetlenül egy miniatűr nap mellett legyen. A következő részben megnézzük, hogyan lehet egyáltalán palacba zárni egy csillagot. Hogyan tartjuk kordában ezt az őrült hőmérsékletű izzóplazmát anélkül, hogy felrobbanna a reaktor vagy szétégne a labor. Innen indul a valódi fúziós kaland. Hogyan próbáljuk meg palacba zárni a napot? Képzeld el, hogy a kezedbe adnak egy apró napmagot, csak pár gram, de több 10 millió fokos. Ha hozzáér valamihez, az azonnal elpárolog. Tehát a feladat, tartsd valahol, de úgy, hogy ne érjen hozzá semmihez. Nem hűtheted le, nem zárhatod be egy dobozba. Akkor mit csinálsz? A válasz, mágnessel fogod meg, de nem úgy, mint egy hűtőmágnes, hanem sokkal grandiózusabban. A nap belsejében a gravitáció végzi a dolgát, hatalmas nyomással préseli össze a hidrogénmagokat, hogy azok összeolvadjanak. Mi emberek ezt a nyomást nem tudjuk utánozni, de helyette elképesztően magas hőmérséklettel próbáljuk pótolni az energiát. Ezért beszélünk plazmáról, a negyedik halmazállapotról, ami akkor jön létre, amikor egy gáz annyira felforrósodik, hogy az atomjai szétszakadnak, az elektronok elszabadulnak a magoktól, és egy villámló, világító, elektromosan töltött részecske óceán keletkezik. Ez a plazma.
És ez az, amiben a fúzió megtörténik. De ez a plazma olyan forró, hogyha csak egy pillanatra is hozzáérne bármilyen anyaghoz, az azonnal megsemmisülne. Szóval mit csinálunk? Levegőbe lógatjuk? Szinte igen. A trükk az, hogy mivel a plazma elektromosan töltött, lehetőségünk van rá, hogy mágneses mezőkkel irányítsuk. Olyan, mintha egy láthatatlan mágneses hálóban tartanánk lebegve az egészet. Ezt hívjuk mágneses plazmakorlátozásnak. A legelterjedtebb forma erre a tokamak egy orosz mozaik szó, de mi nevezzük csak tojkamaknak. Ez egy gyűrű alakú berendezés, olyan, mint egy felfújt belső autógumi, aminek a belsejében kering a plazma. 3 különböző mágnesrendszer dolgozik azon, hogy a plazma pontosan a közepén maradjon. Az egyik a kör alakú mozgást tartja fenn, a másik segít függőlegesen pozícionálni, a harmadik pedig hajtja a plazmát, hogy megfelelő irányban keringjen. És itt jön a legőrültebb rész, miközben középen több millió fokos a hőmérséklet, csak pár méterrel odébb, a berendezés fala olyan hideg, mint az űr mélye. Ez a legextrémebb hőmérséklet különbség, amit valaha mesterségesen létrehoztunk, a csillagközi pokol és a fagyott semmi egymás mellett pár centire. Persze ez nem olyan egyszerű, mint egy mikrohullámú sütő és egy hűtő összekötése. A plazma instabil, hajlamos meglépni. Olyan, mint egy hisztis macska, csak egy picit is rosszul bánsz vele, kiugrik a kezedből, és mindent szétrúg, mielőtt elillan. Ha a plazma hozzáér a falhoz, az nem csak hogy veszélyes, de a reakció is megszakad. Ezért kell a mágneses csapdát folyamatosan finom hangolni, és ehhez brutálisan erős mágnesek kellenek, olyanok, amelyek szupravezetőből készülnek. Ezek a mágnesek csak akkor működnek igazán jól, ha közel az abszolút 0 fokhoz vannak hűtve, vagyis hidegebbek, mint az űr leghidegebb pontja. Tehát a belső tér közepén ott a mininap, 30 millió fok forrongó plazma, kívül a mágnesek fagyos világa. A kettőt pár méter választja el. Ez a technikai bravúr, amit ma a világ legfejlettebb kutatói próbálnak tökéletesíteni. De még ha a plazma bent is marad a mágneses gyűrűben és nem szakad ki, hogyan tartjuk benne a fúziót elég ideig, hogyan fűtjük tovább, hogyan stabilizáljuk, hogy lehet elérni, hogy ne csak elinduljon, de önfenntartó is legyen. Ehhez további energia szükséges, részecske nyalábokkal bombázzuk a plazmát, elektromágneses hullámokat küldünk bele, hogy még jobban felmelegítsük, mint a nap belseje. Mindezt azzal a céllal, hogy a reakció ne csak elinduljon, hanem több energiát adjon vissza, mint amit beletoltunk. És mindeközben nem viccelek, az egész egy vékony fémfal belsejében történik. A következő részben megvizsgáljuk, milyen anyagnak kell lennie annak a falnak, ami képes kibírni mindezt, mert egy dolog a plazma kordában tartása, de mi történik akkor, ha mégis eléri a falat, vagy ha olyan részecskék keletkeznek, amelyek simán keresztül szaladnak a mágneses mezőkön, na ott kezdődnek az igazi anyagtudományi kihívások. Mi az a mágneses plazmacsapda, és miért van szükség rá? Ha valaha is próbáltál egy nyüzsgő csapat ovis gyereket egyenes vonalban tartani a játszótérről visszafelé menet, akkor már sejtheted, miért olyan nagy kihívás egy plazmát egyben tartani. A különbség annyi, hogy a plazma nem csak szét akar szaladni, hanem közben fel is akar gyújtani mindent, amit elér. Hát ezért van szükség mágneses csapdára. A plazma, ahogy az előző részben említettük, nem más, mint szabadon lebegő pozitív töltésű atommagok és negatív töltésű elektronok halmaza. Egy vad, elektromosan vezető gáz. És mivel ezek a részecskék töltéssel rendelkeznek, mágneses mezőkkel lehet őket terelgetni. Vagyis lehet próbálkozni. A mágneses plazmacsapda célja tehát az, hogy ezeket a forró töltött részecskéket egy meghatározott térben tartsa, anélkül, hogy azok hozzáérnének a reaktor falához. Ha ugyanis hozzáérnek, akkor 2 nagyon rossz dolog történik egyszerre. A fal elkezd tönkre menni, a plazma pedig elveszti az energiáját és megszűnik a fúzió. A tokamak H. de tojkamak jelenleg a legelterjedtebb mágneses csapdatípus. Úgy néz ki, mint egy hatalmas fém fánk. Ebben a fánkban kering a plazma 3 mágneses mező segítségével. Nézzük őket sorban, mert itt kezdődik az igazi fizikai akrobatika. Toroidális mágnesek, ezek hozzák létre azt a mezőt, amely a plazmát körkörösen mozgatja a fánk alakban. Ez a fő tartómező, enélkül a plazma kiszállna a buli közepén. Poloidális mágnesek, ezek nem a mozgást vezérlik, hanem a plazma formáját. Segítenek abban, hogy a plazma középen maradjon, és ne kezdjen el hullámozni, mint egy zselés torta a rosszul tartott tálcán.
központi szolenoid, ez az egész rendszer szíve. Egy hatalmas elektromágnes a tokamak közepén, ami elektromos áramot indukál a plazmában, gyakorlatilag beindítja az áramlást és fenntartja azt. Ez a három mező együtt létrehoz egy nagyon bonyolult, de gyönyörű mágneses burkot, amiben a plazma lebeg, forog, és ha minden jól megy, fúzióba kezd. De itt jön a csavar. A plazma nem egy nyugodt, szuszogó kis cica, sokkal inkább egy izgatott, hiperventiláló sárkány. Folyton instabil akar lenni, hullámzik, csavarodik, megpróbál kiszökni. Ezeket az instabilitásokat nevezzük például magnetohidrodinamikai instabilitásoknak. Igen, elég ijesztő név, és még ijesztőbb jelenség. Ha a mágneses mező egy picit is nem ideális, például gyenge, nem szimmetrikus, vagy nem elég gyors a korrekció, akkor a plazma egyszerűen kiszabadul, hozzáér a falhoz, és az egész folyamat összeomlik. Egy pillanat alatt. Ráadásul a plazma időnként saját magát is képes meglepni, olyan gyors és lokalizált energialöketeket produkál, amik kis részen, de nagyon hirtelen csapnak le, ezeket hívjuk szélperem lokalizációs módoknak. Ezek olyanok, mint a plazma saját kis villámai, és ha ezek a falra csapnak, ott szó szerint lyukat tudnak égetni. És most képzeld el, mindezt egy mesterséges csillagcsapda belsejében próbáljuk uralni. A mérnökök és fizikusok ezért dolgoznak egyre jobb mágneses mezőkön, új szupravezető anyagokkal, fejlettebb vezérlő algoritmusokkal és precíziós mérésekkel. Az egész olyan, mint egy nagy kozmikus zsonglőr mutatvány. Ha egyetlen labda kiesik, minden borul. A mágneses plazmacsapda tehát a fúziós energia szíve. Ha ez nem működik, akkor se fal, se energia, se jövő. De ha működik, akkor egy új korszak kezdődik. A következő részben megvizsgáljuk azt a felületet, ami közvetlenül a plazma és a külvilág között helyezkedik el, a híres első falat. Vajon miből készülhet valami, ami kibírja ezt a kozmikus tombolást? Itt válik az anyagtudomány valóban legendás kihívássá. Miért ilyen fontos a reaktor fala? Van az az ősi fizikai törvény, amit még a konyhában is tapasztal az ember, ha valami nagyon forró és hozzáér valami máshoz, az a másik dolog szintén forró lesz, vagy elolvad. Most képzeld el, hogy a valami nagyon forró nem más, mint egy 30 millió fokos plazma, ami olyan hevesen izzik, hogy még az acél is sublimálna tőle, vagyis nem olvadna, hanem szó szerint köddé válna. És ehhez kell falat építeni. Ez a fal a fúziós reaktor első fala, vagy angolosan a first wall. Ez az a felület, ami legközelebb van a plazmához. Ez a fal látja az első villanást, ez kapja az első részecskéket, és ez viszi el a hőt, amit a plazma kibocsát. Ez a fal a plazma ablaka a világra, és egyben a világ páncélja a plazma ellen. Szóval mit kell kibírnia ennek a falnak? Nézzük sorban. Először is a hő. A plazma belsejében a hőmérséklet több 10 millió fokos. Igaz, a mágneses mező úgy van beállítva, hogy a legforróbb rész ne érje közvetlenül a falat, de azért a peremhőmérséklet is elérheti az 1 millió fokot. Ráadásul a plazma nem csak sugároz, hanem szó szerint bombáz is. Jönnek a részecskék, főleg neutronok és héliummagok, nagy sebességgel, és csapódnak bele a falba. Ezek energiát adnak le, amit hő formájában a fal felvesz. Ha ezt a hőt nem vezetjük el azonnal, akkor a fal elolvad, felrobban, megsérül, vagy rosszabb esetben kiüríti a reaktort. Ezért kell, hogy a fal rendkívül jó hővezető legyen, olyan, mint egy szuper hűtőbordával felszerelt hőpajzs. A belső oldal gyorsan felveszi a hőt, a hátoldalán pedig valamilyen hűtőfolyadék, például víz, olvadt só vagy lítium elviszi a meleget, hogy aztán abból áramot termeljünk. Másodszor részecskesugárzás. A fúzió során nagy mennyiségű gyors neutron keletkezik. Ezek a kis semleges részecskék nem érzékelik a mágneses mezőt, úgyhogy simán keresztül repülnek rajta és egyenesen beleütköznek a falba. Ott aztán csapódnak, ütköznek, elnyelődnek. Ez két dolgot csinál egyszerre. Felmelegíti az anyagot, ez jó, mert ebből lesz az energia, viszont közben károsítja is a kristályszerkezetet, és aktiválhatja az anyagot, vagyis radioaktívvá teheti. De ez még semmi. Harmadszor a tritiumbombázás. A fúziós üzemanyag egyik fele a tritium, ez egy instabil hidrogénizotóp, ami könnyen beépül más anyagokba. Ha a tritium a falba kerül, az problémás, mert egyrészt nehéz visszanyerni, másrészt sugárzóvá teszi a falat. Ezért olyan anyag kell, ami nem szereti a tritiumot, vagy legalábbis nem tartja meg. Negyedszer az erózió. A falat bombázó részecskék, különösen a neutronok, fokozatosan kivágják belőle az atomokat. Ez olyan, mintha homokkal fújnánk megállás nélkül egy sziklát.
Ezt hívjuk sputteringnek, vagyis felületporlasztásnak. Az ebből kiszakadt atomok pedig bejutnak a plazmába, amit viszont nem kéne szennyezni. Ha nehéz atomok kerülnek a plazmába, azok lehűtik azt, és ezzel megszakíthatják a fúziót. Ötödször a stabilitás. A plazma időnként kifordul magából, hirtelen energialöketeket produkál, úgynevezett lokalizációs módokat, amik egy adott falrészre zúdítják az energiát. Ha a fal gyenge vagy egyenetlen, akkor ezeken a pontokon beindulhat a dominó effektus, ami előbb helyi károsodást, majd teljes instabilitást eredményezhet. És hatodszor, a fal legyen része az üzemanyaggyárnak. Igen, jól hallottad. A fúzióhoz szükséges tritiumot ugyanis magában a reaktorban kell előállítani. Ez úgy történik, hogy a fal mögé lítiumot helyeznek, amikor a neutronok elérik a lítiumot, az új tritiumatomokat bocsát ki. Tehát a fal nem csak hőpajzs, hanem gyár is, az új üzemanyag itt keletkezik. Ezért nem túlzás azt állítani, hogy a reaktor falának megalkotása az egyik legnagyobb mérnöki kihívás az emberiség történetében. Egy anyag, ami egyszerre bírja a pokoli hőt, ellenáll a neutronbombázásnak, nem szennyezi a plazmát, nem tárolja a tritiumot, és közben még gyártja is. Hát ez már nem is anyagtechnológia, ez valami szuperhős anyagtudomány. A következő fejezetben megnézzük, milyen anyagok jöhetnek szóba erre a szerepre, miért volt a wolfram a favorit, miért próbálkoztak berilliummal, és vajon tényleg működhet-e a folyékony lítium, mint fal, vagy inkább hullám. Hogyan lehet egy fal egyszerre pajzs, hűtő és üzemanyaggyár? Ez most egy kicsit olyan lesz, mintha a reaktor faláról úgy beszélnénk, mint egy szuperhős karakterről. Gondolj rá így, ez a fal egyszerre legyen vasemberpáncélja, egy klímaberendezés és egy önellátó gyártelep, és közben még ne omoljon össze se kívülről, se belülről. Szóval nem egy egyszerű hétköznapi vakolat. Az első funkció pajzs. A reaktor belsejében a fúzió során keletkező neutronok és részecskék kíméletlenül csapódnak minden irányba. A mágneses mező ugyan kordában tartja a plazmát, de a semleges részecskék, főleg a neutronok simán áthatolnak rajta. Ezek azok a kis, ártalmatlannak tűnő kvantumszökevények, amik brutális, kinetikus energiával robognak a fal felé. Ezért a fal első dolga álljon ellen az ütésnek. De nem elég, hogy elnyeli ezt az energiát, a fal ezt a hőt át is kell adja a hűtőrendszernek, méghozzá gyorsan. Ha lassú, akkor a fal túlmelegszik, megolvad, deformálódik. Ezért kerül ide valamilyen hővezető közeg, például víz vagy olvadt só, ami folyamatosan elvezeti a hőt. A víz viszonylag egyszerű és olcsó megoldás, gőzt termel, amivel hagyományos turbinákat hajthatunk meg. De a lítium vagy az olvadt só jobban bírja a magas hőmérsékletet, és ráadásul figyelj csak, több funkciós szereplők. És itt jön a képbe a fal harmadik szerepe, az üzemanyaggyár. Ahogy az előző részben már utaltunk rá, a fúzióhoz két különleges hidrogénizotóp kell. Deutérium, vagy ahogy szeretjük mondani, dium, és tritium. A deutérium a tengerben is megtalálható, nem gond. De a tritium az gyakorlatilag nem létezik a természetben, mert 12 év a felezési ideje, vagyis gyorsan lebomlik, és állandóan újra kell gyártani. És hogyan gyártjuk újra? Lítiumból. Ha egy gyors neutron eltalál egy lítiumatomot, az szétszakad, és tritium keletkezik belőle. Tehát ha a fal mögé, vagy akár a falba lítium réteget építünk, akkor az felfogja a neutronokat, és közben kiköpi a szükséges tritiumot. De van egy gond, a fúzió nem termel elég neutront ahhoz, hogy ez a folyamat önfenntartó legyen. Ezért kell valami, ami képes megsokszorozni a neutronokat. Igen, jól hallottad, neutron sokszorozó kell a falba. Ezek olyan anyagok, amikbe ha egy neutron becsapódik, kettő jön ki. Olyan, mint a kvantum megsokszorozós pinball. Ilyen anyag például a berillium, a fém, amit egyébként a fogorvosok sem szeretnek, mert mérgező. Viszont technikailag zseniális, kiváló hővezető, jó neutronszorzó, és még az oxigént is megköti a plazmában, ami szintén előnyös. Csak hogy ahogy látni fogjuk, a hátrányai is elég komolyak. Tehát összefoglalva, a fúziós reaktor fala felfogja a neutronokat és más részecskéket, hőt vezet el, amit áramtermelésre használunk, részt vesz a tritiumgyártásban, és ehhez még plusz neutronokat is képes előállítani. Ez olyan, mintha a házfalat télen meleget adna, nyáron hűtene, közben oxigént termelne, és ha kifogyna a gáz, akkor saját magának utánputánpolná. Nem csoda, hogy a mérnökök ennyire rágják a ceruzát. A következő részben megnézzük, ha ilyen sok mindent várunk el ettől a faltól, milyen anyagok jöhetnek szóba, mik a reális opciók,
és vajon mit választott az ITER, a világ legnagyobb fúziós kísérlete? Wolframot, berilliumot, bort vagy valami egészen mást? Milyen anyagból legyen ez a különleges fal? Ha valaha is gondolkodtál azon, miből lehetne egy szuperhős páncélját készíteni, nos, a fúziós reaktor falának anyagválasztása pontosan ilyen típusú kérdés. Nem elég, hogy erős legyen. Bírnia kell a hősokkot, a részecskebombázást, a radioaktivitást, sőt, közben még hasznos munkát is végeznie kell. Nem véletlen, hogy a mérnökök és anyagtudósok már évtizedek óta vitatkoznak azon, mi lehet az ideális jelölt. Kezdjük az első számú favorit anyaggal, a wolframmal, vagy ha úgy tetszik, tungstennel. Ez egy klasszikus választás, fémes, kemény, a legmagasabb olvadásponttal rendelkező fém az egész periódusos rendszerben. Bírja a hőséget, a sugárzást, és még a tritiumot is kevésbé hajlamos elraktározni, mint más fémek. De a wolframnak is van Achilles sarka, és az elég kellemetlen, a plazma belsejében ugyanis a falból kitépett wolfram atomok belekerülhetnek a fúziós térbe, és itt kezdődik a gond. A hidrogénnek, amit fúzióra használunk, mindössze egy protonja van. A wolframnak 74. Ez azt jelenti, hogy még ha ionizálódik is, jó eséllyel sok elektront megtart, akár 20-30 darabot is. Ezek az elektronok pedig, ha ütközés éri őket, képesek energiát elnyelni, majd később fotonként kisugározni. Ezt hívják vonalas emissziós hűtésnek, és ez a plazma legnagyobb ellensége. Ugyanis minden ilyen foton energia, ami eltűnik a rendszerből. A plazma lehűl, és ha a plazma túl sok wolframot nyel be, akkor egyszerűen megszűnik a fúzió, tehát hiába bírja a fal, ha közben megmérgezi a saját belsejét. Ezért kezdtek el más alternatívák után nézni. Itt jön a képbe a berillium, a periódusos rendszer negyedik eleme, tehát sokkal könnyebb, ha bekerül a plazmába, sokkal kevésbé okoz gondot, mert az elektronjai szinte teljesen eltűnnek a forróságban, így nem veszel annyi energiát. Ráadásul a berillium megköt bizonyos szennyező anyagokat, például oxigént, ami szintén hűteni a plazmát. Emellett kiváló hővezető, és ami igazán izgalmas, neutron sokszorozóként is működik, vagyis képes növelni a tritium termeléshez szükséges neutronok számát. Na de akkor miért nem örül mindenki? Mert a berillium több szempontból is problémás. Először is iszonyúan ritka. Az ITER, vagyis ITER például 12 tonnát igényelne belőle. Másodszor rendkívül mérgező. A berilliumpor belélegezve halálos lehet. Szó szerint rákkeltő. Egyetlen szivárgás, és nem csak a reaktor kerül veszélybe, hanem az egész környezet. Ráadásul a berillium gyorsabban kopik, a plazma felporlasztja a felületét, és ezáltal sűrűbben kell cserélni a falat. Ez nem csak drága, de technikailag is nehéz. Képzeld el, hogy évente ki kell cserélni egy egész mininap falat, miközben az tele van rádióaktív porral. Nem egy kellemes meló. Ezért az ITER nemrég visszalépett a berillium használatától, és inkább visszatért a jó öreg wolframhoz, legalábbis kezdetben, mert bár a wolfram problémás, de legalább kiszámítható. Kicsit olyan, mint egy morcos, de stabil nagybácsi, lehet, hogy nem kedveljük minden aspektusát, de tudjuk, mire számíthatunk tőle. És itt jönnek a hibrid megoldások, például bor, az 5. elem a periódusos rendszerben. Ha a wolfram falat működés közben finom borporral vonjuk be, az vékony réteget képezhet, ami csökkenti a wolfram szennyezését. A bor viszonylag ártalmatlan a plazma számára, de sajnos hajlamos tritiumot megkötni, amitől a fal radioaktívabbá válhat hosszú távon. És végül egy igazán radikális ötlet, mi van, ha a fal nem is szilárd? Itt jön képbe a folyékony lítium. Ez egy olyan anyag, ami már szobahőmérsékleten is könnyen olvad, mindössze 82 Celsius fokon. Alapvetően alkalmatlannak tűnik, de ha megfelelően keringtetjük és kontrolláljuk, egyszerre működhet falként, hűtőként és tritium termelőközekként. A folyékony lítiumot nem lehet eltörni. Ha a plazma rálökődik, az hullámzik aztán megy tovább. Nem reped, nem törik, sőt kísérletek szerint kis mennyiségű lítium a plazmában akár segítheti is a felfűtést. Ez olyan, mintha a reaktor belső felülete nem beton lenne, hanem egy forró, de irányított tó. És ha jól működik, akkor ez lehet az a megoldás, ami végre áttöri az utolsó korlátokat. A következő fejezetben azt vizsgáljuk meg, hogy még ha meg is találnánk a tökéletes falanyagot, vajon miért olyan nehéz az egészet fenntarthatóvá tenni, milyen hosszú távú problémák merülnek fel, és mi az, amit még ma sem tudunk biztosan a plazma viselkedéséről. Miért olyan nehéz megtalálni az ideális falanyagot?
Tudod, amikor egy új telefont vásárolsz, mindig kompromisszumokat kell kötnöd. Legyen gyors, de ne merítse le egy óra alatt az akkut, legyen erős, de ne legyen nehéz, legyen szép, de ne karcolódjon. Na most képzeld el ugyanezt egy fúziós reaktor falával, csak épp milliószor extrémebb körülmények között. Itt nincs tok meg kijelzővédő, itt olyan anyagra van szükség, ami kibírja a világ legszélsőségesebb környezetét, és még hasznos is marad közben. Miért olyan nehéz ez? Mert minden anyag, ami elég erős valamire, egy másik szempontból gyenge. A wolfram például bivajerős, hőálló, stabil, de ha egy kis darabja bekerül a plazmába, olyan, mi hűtővízzel öntenéd le a napot. Az elektronjai annyira ragaszkodnak egymáshoz, hogy folyton kisugározzák a plazma energiáját, ez a híres hírhedt vonalas emissziós hűtés, amit már említettünk. A berillium viszont csodás hővezető, könnyű, és még neutronokat is szaporít, de gyorsan kopik, mérgező és ritka, mint a jó wifi a Balatonparton augusztusban. Egy kis hiba, egy porszem a reaktorból a külvilágba, és már is evakuálhatjuk a komplexumot. Ezt senki sem akarja. A bor segítene a szennyezés visszaszorításában, de cserébe tartósan megköti a tritiumot, és akkor lehet újra üzemanyagot gyártani hozzá. A folyékony lítium pedig bár brilliáns ötletnek tűnik, flexibilis, nem törik, kiváló hővezető és még tritiumot is gyárt, de nagyon instabil, ráadásul kémiailag aktív, ha kiszökik, reakcióba léphet levegővel, vízzel, és hát mondjuk úgy, hogy nem szeretnénk, ha ez megtörténne. De nem csak az anyag önmagában a gond, ott van a plazma kiszámíthatatlansága is. A mágneses mezők precízen próbálják kordában tartani ezt a izzó töltött gázfelhőt, de időnként a plazma megsértődik, váratlan kitöréseket produkál, lökésszerűen sok energiát ad le egy kis felületre, és ezzel hirtelen felforralja vagy kilyukasztja a falat. Ez a jelenség az úgynevezett éllokalizációs mód, és pontosan olyan veszélyes, mint amilyen hangzatos. Egy rossz falanyag vagy gyenge pont ilyenkor dominó effektust indíthat el, a fal megreped, a plazma kiszökik, a fúzió leáll, game over. És akkor még nem beszéltünk a hosszú távú radioaktivitásról. A neutronok nem csak hőt adnak le, hanem atommagokat alakítanak át. A fal anyagának egy része idővel instabilá válik, vagyis radioaktív lesz. Ha túl sok tritium szivárog be, akkor a fal szó szerint izzik sugárzásban. Ez nem csak biztonsági, de hulladékkezelési szempontból is óriási gond. A kompromisszumok tehát szinte végtelenek. Ha az anyag túl nehéz, szennyezi a plazmát. Ha túl könnyű, nem bírja az ütést. Ha jól vezeti a hőt, lehet, hogy túl gyorsan kopik. Ha szuper ellenálló, lehet, hogy közben elnyeli az üzemanyagot. Ha ritka vagy mérgező, akkor nem alkalmazható ipari szinten. A mérnökök ezért egyre inkább rétegelt megoldásokban gondolkodnak. Wolfram plusz bor, fal plusz mögötte lítium, folyékony bevonat plusz szilárd alapszerkezet. Olyan ez, mint egy high-tech szendvics. Minden réteg más célt szolgál, és együtt adnak ki egy működő egészet. Csak hogy ezt nem elég megtervezni, ki is kell bírnia éveken át sugárzásban, hőségben, instabil környezetben. És itt jön képbe az anyagtudomány jövője, új ötvözetek, kerámiafém, hibrid struktúrák, önjavító anyagok, nanorétegelt bevonatok, olyan megoldások, amelyek ma még csak laboratóriumokban léteznek, de lehet, hogy 10 éven belül ezek lesznek a fúziós falak gerincét adó anyagok. A következő részben elkalandozunk a jövő irányába, mi vár ránk az ITER kísérletei után. Ki lehet az, aki először tényleg megcsinálja az első működő ipari szintű fúziós reaktort, és vajon mennyire vagyunk közel a tiszta végtelen energia korához. Mi vár ránk a jövő fúziós reaktorainál? Képzeld el, hogy ott állsz egy labor előtt Dél-Franciaországban. A föld alól egy hatalmas kör alakú szerkezet magasodik elő, mint egy tudományos, fantasztikus katedrális. Ez az ITER, azaz az ITER nevű kísérleti fúziós reaktor, ami olyan, mint az emberiség közös ajándéka a jövőnek. 30 ország működik együtt, köztük az Egyesült Államok, Kína, Oroszország, India és az Európai Unió. És mind ugyanazt kérdezi, mikor jön el az első valódi fúziós energia. Nos, az ITER épp most közelít egy fontos mérföldkőhöz. Az első plazmát, tehát azt a pillanatot, amikor először sikerül a rendszert beindítani, már idénre tervezték. Aztán jön az első valódi fúziós reakció, várhatóan 2035 körül. De a tényleges, teljes értékű deutérium-trícium alapú kereskedelmi típusú energiareakció csak 2039 után várható. És ez még mindig nem a sorozatgyártás. De lehet, hogy mire az ITER eljut eddig, valaki más megelőzi.
A világban ugyanis fúziós startupok tucatjai versenyeznek egymással. Ezek a magánfinanszírozott cégek, mint például a Commonwealth Fusion Systems, a Helion vagy a TAE Technologies nemzetközi figyelmet kaptak. Egyesek azt állítják, már a következő években elérhetik az első pozitív energiamérleget. Merész kijelentések ezek, de a lendület valós, a számítógépes szimulációk, az új anyagok és a mesterséges intelligencia által támogatott tervezés olyan tempót adtak ennek a kutatási ágnak, amit korábban sosem láttunk. A kérdés már nem az, hogy lehetséges-e a fúzió, a kérdés most az, ki csinálja meg először úgy, hogy közben működő üzleti modell is legyen mögötte. Ez ugyanis a másik oldala a dolognak. A fizikusokat lenyűgözik a plazma stabilitási diagramjai, de a világ többi része nem ezzel törődik. Az embereket az érdekli, mikor lesz ebből áram a konnektorban, lehetőleg olcsóbban, mint a szén, és tisztábban, mint a napenergia. A fúziónak ezt a mércét kell megugrania. És itt jön a képbe a fúzió valódi tétje. Ez nem csak egy új típusú erőmű, hanem egy újfajta civilizációs modell lehet. Ha sikerül, akkor egy olyan világot teremthetünk, ahol az energia gyakorlatilag korlátlanul elérhető, ahol nem kell többé olajért háborúzni, ahol nem fenyeget a klímakatasztrófa, mert a fúzió semmit sem bocsát ki, ahol a fejlődés már nem a szűkös erőforrásokról szól, hanem a határtalan lehetőségekről. Persze ne ringassuk magunkat illúziókba, a fúzió nem holnap jön és nem ingyen. Óriási technológiai, anyagtudományi és pénzügyi akadályok állnak még előttünk, de ahogy az egyik tudós fogalmazott, ez az egyetlen olyan energiaforrás, amibe érdemes belebukni. Miért? Mert ha sikerül, megnyertük a játékot. Egy bolygónyi problémát oldhatunk meg, és ha nem, akkor is rengeteget tanulunk közben az univerzum működéséről, az anyagokról, a saját képességeink határairól. És végső soron talán ez a fúzió legnagyobb ígérete. Nem csak az, hogy tüzet lopunk a csillagoktól, hanem hogy közben újra felfedezzük, mire képes az ember, ha összefog, álmodik és nem adja fel. Nagyon köszönöm, hogy végighallgattad ezt a podcastet, öröm volt veled együtt elmerülni a fúziós energia lenyűgöző világában. Ha van gondolatod, kérdésed, vagy csak megosztanád, mit adott neked ez az adás, írd meg bátran kommentben, ezekből a beszélgetésekből születnek a legjobb új ötletek. Ha szeretnél a közösség aktív tagja lenni, csatlakozhatsz a csatorna tagsághoz is, így nem csak extra tartalmakhoz férhetsz hozzá, de közvetlenebbül is alakíthatod a témákat. És persze ne felejts el feliratkozni a csatornára, megnyomni a harangikont, hogy ne maradj le a következő részekről. Ha pedig tetszett ez az epizód, érdemes körbenézned a többi videó között is, van még bőven felfedezni való. Találkozunk a következő videóban. Addig is maradj kíváncsi, és fedezd fel a világ csodáit!